Kedves gyülekezet, szeretném bemutatni Rebeccát és Terit, akiket már épp most beszéltünk meg, 10 éve ismerek. Egy iskolában tanítunk Rebeccával, és Terivel időnként találkoztunk bizonyos missziós akciók keretén belül, és ők fogják elmondani nekünk, hogy miért jöttek Magyarországra, mit csinálnak itt, és milyen terveik vannak a jövőre. Köszönjük szépen! Nagyon örülünk, hogy itt lenni veletek, és először csak beszélünk a helyzetünk, hogy érkeztünk Bécsbe 1990-ben, és ott voltunk 8 hónap, és amikor oda érkeztünk, akkor így néz ki minket. Kicsit fiatalabb voltunk, és hajjal volt rajtam. De amikor voltunk, szóval ott volt, és utána 91-ben költöztünk Magyarországra, január 31-én. Szóval két-három hét múlva akkor mi gyülekezetünk, Parkváros baptista gyülekezetben volt egy ünnepelés, a 30 év torta kaptunk tőlük, de virtuális volt az alkalom, De amikor egyetemben voltam, akkor a barátom, érdekes, hogy a barátom volt a második generáció magyar, mert ő szülei 56-ban költözte Kanadába és Amerikába, és amikor egyetemben voltunk, ő akarja misszionárius lenni. És ő mindig mondta nekem, hogy jó lenne, hogy te is misszionárius lenni. De egyetemben tanultam a számítógépmérnök szakterületen, mert jobb volt nekem, hogy nem beszélgetni emberekkel, csak géppel dolgozni. És én mondtam, hogy nem misszionárius típus ember vagyok, mert nem lelkész, nem evangelista, nincs lehetőség nekem misszióba lépni. De a harmadik évben, egyetemben, akkor részt vettem egy misszionárius találkozás vagy nap, és előadó mondta, hogy szükség a számítógépmérnök misszióban. És meglepedés volt nekem, de én szempontból logikus ember vagyok, azért számítógépmérnök voltam, és gondolom, ha tudok szolgálni az Úr a saját képességemmel, akkor jobb lett volna, mint egy cég szolgálni. Szóval azért döntöttem, hogy belépni a misszióba, és az első évben akkor misszionárius voltam New Jersey-ben, az nem olyan érdekes hely, de számítógép programozást csináltam, és az volt a kezdés a missziók szolgálunkba. És zenetanár voltam Amerikában, meg is zenetanár vagyok, de közben az úr ismertem Terry, és nőttem fel a metodista gyülekezeten Amerikában, és a misszió nem volt csak távol. Ez valaki, aki érdekesen viselte valami a félben, és mondta, hogy lelkész vagyok, vagy orvos vagyok, akkor nekem nem lehet használni az úr. De amikor Terry kezdett beszélni a misszióról, gondoltam, milyen misszió van, biztos valamilyen kult vagy, nem tudom, az a cult. Why don't you say it in English? Okay, I can say it in English. I thought that he was joining a cult because I knew he did not like people.
Igen, és amikor ugye elkezdett a misszióról beszélni, akkor azt hittem, hogy valami szektához csatlakozott, mert hogy ő nem szeretett emberekkel beszélni. and I knew from what I thought what missions was going into the jungle and working with people that you could not speak their language, so you had to try and learn and translate the Bible. This was not my friend Terry. És az én elképzelésem ugye a misszióról az volt, hogy az nem más, mint hogy ilyen dzsungelbe vagy távoli vidékre menni olyan emberekkel, akiknek nem beszéled a nyelvét, és lefordítani a Bibliát az ő nyelvükre, és tudtam, hogy Terry nem ez az ember. So I started going to the missions meetings with him. Így hát elkezdtem járni az ilyen missziós gyűlésekre Terryvel együtt. So that I could point out why this was not going to work. De mindazt azért, hogy rámutassak, hogy ez miért nem fog működni egyáltalán. And the Lord showed me that they needed people like me as well. De az Úr viszont azt mutatta meg nekem, hogy a misszióban olyan emberekre is szükség van, mint én. I could use the gifts that He had given me to serve Him away from my home. Mert hogy a misszió arról szól, hogy használjam azokat az ajándékokat, amelyeket ő adott nekem, hogy őt dicsérjem, vagy az őt szolgáljam, mármint az Urat szolgáljam, távol az otthonomtól. When we decided to leave, it was like the sermon this morning I was enjoying, because why are you going someplace where there's people who are sinners, or why are you going someplace to serve? Why don't you stay here? My family wanted me to stay in America. És nagyon élveztem a mai ige hirdetést, mert valami hasonló gondolatok jártak a fejembe, vagy jöttek felém is a misszió kezdetén, hogy miért kell neked messzire elmenned, ugye bűnösök közé, miért nem maradsz itt, miért nem itthon szolgálsz, és ilyen dolgok. And the Lord gave me peace about serving Him where there was a need. De az Úr békességet adott nekem, hogy ott kell szolgáljam őt, ahol szükség van erre. And that there were many people who were happy to stay, but He was calling me to go. Igen, és miközben rengeteg embernek békéje volt, hogy otthon maradjon, és nyilván otthon szolgálja az Urat, mégis éreztem, hogy Isten engem arra hívott, hogy elmenjek, és úgy szolgáljam őt. Okay. Szóval amikor voltunk Bécsben, akkor azt csináltunk, hogy képzést adtunk új misszionáriusnak, de angol nyelven volt, és nem kicsi nemzetközi kultúrában voltunk, és gondoltunk, hogy az Úr akar nekünk, hogy nyelvtanulni, de is más kultúrák között szolgálni. Szóval beszéltünk, hogy mit a lehetőség, hogy más országba menni, mint Bécs. És a nyáron, akkor ide jöttünk Magyarországra, hogy látogatni néhány nyári misszionárius csoportok. És akkor nem sokat ismertünk, hova mentünk, csak bementünk a kocsiba. És gondoltunk, volt egy világ térkép a falunk, és csak ilyen volt a Bécs és Budapest között. És sorban álltunk 3 óra, és júliusban volt, és nagyon meleg volt, nem volt légkondíció kocsiban. És gondoltunk, hogy csak fél óra vagy valamit út lenni, és nem hoztunk ennivaló a gyerekeknek, vagy valamit inni, vagy enni. Szóval érdekes volt az első út Magyarországra, de amikor érkeztünk ide, akkor sok jó tapasztalat kaptunk, és Rebecca fog mondani a tapasztalunk. So when we arrived in Hungary, we didn't know where we went. We were in where was that? Zugló. In Zugló. We were in a little apartment. Igen, tehát amikor ide megérkeztünk Magyarországra, ugye a zuglói részre érkeztek egy kis lakásba. And we went on. How many children did you have? We had 2. 2 gyerekkel érkeztünk. You have to understand that where we come from in Ohio, people are very friendly. És ugye azt is meg kell értenetek, hogy ahonnan én származom, Ohioból, ott az emberek nagyon barátságosak. And the Lord took us to Vienna.
És ugye Isten elvitt minket Bécsbe. And in Vienna, I cried every day. És Bécsben minden este, vagy minden éjszaka sírtam. And because people were very cold, closed. Mert ott az emberek nagyon zárkózottak voltak, hidegek. And I love people. És én nagyon szeretem az embereket. And to not have relationship was very difficult. És hogy nem volt kapcsolat az emberekkel, az nagyon nehéz volt számomra. So when we arrived that first day and we were in Hungary and we went to find something to eat, and we were on Rákóczi utca. És ugye amikor megérkeztünk, és az első esténken csak elindultunk, hogy valahol együnk valamit, és a Rákóczi úton mentünk végig. And a little néni. És volt egy kis hölgy, egy kis idős néni. And she came and she took my baby from me. És ugye meglátott minket, ugye elvette a kezemből a kis babánkat. Kissed him all over. És körbe puszilgatta. COVID alert. Igen, ez még a Covid előtt történt. And she said many things. I did not understand one word. És aztán nagyon sok mindent mondott neki, amiből egy szót se értettem. And she handed him back to me. És utána visszaadta a kezembe. And I looked at Terry and said, I think we are in heaven. És utána Terryre néztem, és azt mondtam, hogy azt hiszem, hogy a mennybe vagyunk. That someone would speak to me. Tehát, hogy egyrészt valaki egyáltalán beszél hozzám, would love my child, hogy szereti a gyerekemet, and that I had never met before was a very good thing for me. És ráadásul egy olyan ember részéről, akit soha nem láttam azelőtt, ez egy nagyon megható dolog volt számomra. We had another experience where we were looking at, that was before phones, we had a map, and we were looking where to go, and a man stopped and said, "Can I help you?" And he took us to where we needed to go and waved and went on. Igen. Vagy egy másik ilyen történet, ami ezekből az első időkből megmaradt bennem, az az, hogy nyilván nem voltak telefonok, vagy telefonos térképek, hanem a térképpel a kezünkben kerestünk valamit, és egyszer csak egy férfi megállt mellettünk, megkérdezte, hogy hova megyünk, elvezetett oda, és aztán búcsút intett. To find people who were kind and open-hearted and willing to help a foreigner. És olyan emberekkel találkoztunk, ugye, akik kedvesek voltak, nyílt szívűek, és akik ugye az idegeneken is segítettek, és ez nagyon kedves volt számomra. The Lord softened my heart to when Terry came home a few weeks later and said, "We can go to Poland, Romania, Hungary." I said, "Stop. Hungry." És tényleg az Úr úgy meglágyította a szívemet, úgyhogy amikor pár hét múlva Terry hazajött, és beszámolt arról, hogy mehetünk Lengyelországba, Romániába, Magyarországra, akkor azt mondtam, hogy álljunk meg itt, és Magyarország jó lesz. The Lord had sent those two people, and some of my Hungarian friends now say those were probably the only two nice people that were in Budapest. És ugye a mostani magyar barátaim mondták, hogy lehet, hogy csak ez a két kedves ember volt egész Budapesten akkoriban, de minden esetre Isten ugye az utunkba helyezte őket. But the Lord sent them to us to open our hearts, and we found when we arrived in Hungary that was truth, that there was a need for relationship and a willingness to love, and it was Hungarian people that brought us here, and it was Hungarian people that keeps us here. De hogy nyilván ez volt utána később is, miután ide költöztünk, a tapasztalatunk, hogy az emberekben volt vágya a kapcsolatokra, a barátságra, volt egy akarat, egy szándék arra, hogy segítsenek nekünk, és ahogy magyar emberek hoztak minket ide, úgymond magyar emberek is tartottak meg itt, tehát ez a mi tapasztalatunk. Okay. És most ez a kép a családunkról. Ez a lányunk esküvője. Szóval most nekünk van 4 gyerek, 2 szület meg Pesten, és most az a legidősebb lányunk, ő most is Amerikában van, de volt misszionárius több mint 8 év Ázsiában, és most a fiunk, akkor ő ifjúsági lelkész, és ő felesége dicsőítés vezetője Gyülekezetben, és neki van 3
kismunukant, és a másik lányunk az esküvőben volt, és ő Dél-Carolina-ban lakik, és ő szolgál nemzeti diák között, nemzetközi diák között, és a legkisebb lányunk most Indianapolis lakik a férjével, ő a könyvelő, és a férje ügyvéd, és nagyon hálás vagyunk, hogy a mi gyerekeink itt nőtt fel Magyarországon, de is követ az Urat, és nagy áldás nekünk, hogy a családunkról. Azt hiszem, kicsit beszélünk a szolgálatunkról itt most Magyarországon, majd 30 év keresztül akkor sok történt. Amikor ide költöztünk, akkor új kis misszionárius csapat volt, és volt misszionárius nálunk Ausztráliából, Koreából, és mi Amerikából. Két magyar srác volt, és is még egy amerikai misszionárius, és több mint 12 év, akkor én feladatom volt, hogy kezdeni a misszióit olyan missziótársaság között, és szolgáltam, mint vezető, és sok különböző szolgálat csináltunk. Az első 4 év, akkor volt lehetőség, hogy sokszor és sok alkalom, hogy utcán hirdetni evangéliumát. Használtunk Rise tábla az utcán, vonatpályaudvaron más helyen, mert nagyon érdeklő volt a magyarok azon az években, hogy hallgatni, mit jött be, de azt hiszem, azon pár év után akkor nem olyan nyitott volt a magyarok, hogy hallgatni, amit akarsz mondani. És szóval más missziót csináltunk, a gyülekezet segítünk a gyülekezet plantálásán, de azon az év keresztül akkor is próbáltunk bátorítani a magyarok, hogy külföldre menni is szolgálni, és volt több mint 15-20 magyarok, aki Magyarországról ment különböző országba, és szolgált meg a misszióban, és megint történt. És szóval az volt a lehetőség, hogy sok különböző módszer használni evangelizálásban, és gyülekezet képzés, segíteni a gyülekezetek. De 2003-ban akkor kiléptem a vezetőségből, mert volt egy magyar vezető, amit belépte helyettembe, és próbáltam dönteni, vagy látni, hogy mit az Úr akar nekem csinálni. Az akkor volt, minden 4 gyerek volt tínédzserek, és akartam valamilyen szolgálat csinálni, amit ő tud is részt venni, de is akartam kezdeni valamilyen szolgálat, amit hosszú évek keresztül tudok kapcsolattartani a magyarok között, mert már volt a tapasztalom, hogy nem egyszerű hirdetni evangéliumát az utcán, akkor nem működik, és is nem csak egyszer vagy kétszer beszélni evangéliumátról volt szükség, hogy hosszú idő keresztül kapcsolattartani velük. Szóval azért döntöttem, hogy kezdeni a sportmisszió. És kezdünk érden a baseball misszió. Én amikor játszom Amerikában, akkor baseball játszom, és amerikai futball játszottam. De volt 3 lány a családunkban, szóval nem akartam amerikai futball kezdeni. Szóval baseball kezdtem, mert a lányok is tudnak játszani. És amit mondtam, hogy a sportmisszió, már látom, hogy az jó
eszköz, hogy kapcsolat tartani. Szóval most mi egyesületünkben van több mint 100 játékos, és nekünk van kapcsolat a játékosok között, de is sok családokkal is van kapcsolat, és azon a lehetőség, hogy hirdetni evangéliumot, és tudunk is, hogy közösség építeni azok a családok között, és sok magyarok nehéz, és amerikaiak nehéz, hogy érteni, hogy hogyan csinálunk sportmisszió. De pár éve ezelőtt akkor gondoltam, hogy nagyjából én vagyok a ifjúsági lelkész, mert nagyjából ifjúsági között dolgozom, és minden héten nekünk van több mint 10 ifi alkalom, az az edzésünk, és a gyerek jönnek ifi alkalomra, tartunk másfél óra, 2 óra velük, és is sok hétvégen akkor kirándulás viszem őket, az a bajnokságra viszem kocsival, vagy otthon bajnokság is tartunk, és a lehetőség azon a időszakban, hogy is beszélni a hitünkről, segíteni őket, érteni, hogyan tudok sikerült lenni az életben. De is tartunk igazi ifi alkalom a házunkban, amit tudnak jönni, és is tanulunk a Bibliáról. Az nem kötelező alkalom, csak azok, akik akarnak. De is, amikor nekünk van nagy alkalomok, akkor évzáró vagy valamit tudunk bizonságtétel hirdetni a családok és a játékos felé. De is nyáron tartunk táborok, baseball táborok, és a táborban Biblia tanulmányt tudunk csinálni a táborban. Szóval az a kicsi érdekes misszió fajta, de én véleményem és a tapasztalom nagyon hatékony, hogy hosszú időt kapcsolat építeni a fiatalok között és a ő családok között. And I am a teacher. Én pedig tanárként dolgozom. When we left America, that was all I ever wanted to be was a teacher. És érdekes, hogy amikor eljöttünk Amerikából, ugye mindig is tanár szerettem volna lenni. Ez volt a vágyam. And when we left for missions, that was the thing I had to lay down before the Lord, because I thought I will never teach again. És amikor pedig eljöttünk misszióba, akkor igazából ez volt az a dolog, amit le kellett tennem az úr elé, mert hát úgy mentem a misszióba, hogy azt gondoltam, hogy soha nem leszek tanár többet. And I was willing to do that. És az úrért kész voltam ezt megtenni. But the Lord knew De Isten ismert engem. That there would be an American school that was going to be started in the city that he took us to. És Isten azt is tudta, hogy abban a városban, ahova ő minket vitt, ott lesz majd egy amerikai iskola, ami éppen elindulóban van. And that I would have the opportunity to teach children from 16, 18, 20 different countries. És Isten így megadta nekem azt a lehetőséget, hogy gyerekeket tanítsak 16-18-20 különböző országból. They come to us to learn and to learn English. Mert azért jöttek hozzánk, ugye, hogy tanuljanak, és különösen angolul tanuljanak. And we are able to share with them the truth of the gospel. És így alkalmunk volt arra, hogy megosszuk velük ugye, az evangéliumnak az igazságát. Every day in our classroom. Minden egyes nap ugye, az osztálytermi keretek között. They see our lives. Látják az életünket. They see the way that we treat them and love them. Látják azt, ahogyan szeretjük őket, ahogyan kezeljük őket. Of course, they get a good education. És természetesen még jó oktatást is kapnak. And they learn English. És angolul is megtanulnak. But our heart's desire is that they would come to know Jesus. De nyilván a mi szívünk legfőbb vágya az, hogy megismerjék Jézust. And that they would not just know him, but they would walk with him. És hogy ne csak úgymond fejben, észben ismerjék őt, hanem vele együtt járjanak, őt kövessék.
in the time, I'm sorry, I do summer camps for Hungarian students. Nyaranként ugye nyári táborokat is szervezünk magyar diákok számára. And I use drama. I do musicals. És hogy nagyon sokszor drámát használom, vagy ilyen musicaleket. It's my summer miracle. Ez az én nyári csodám. Because they come on Sunday and on Saturday we perform a musical. Wow. És mert hogy ugye vasárnap, tehát egy egyhetes tábor, vasárnap érkeznek, és szombaton pedig előadunk. Vagy In English. Musical, angolul. So it is a miracle. Úgyhogy ez valóban egy kis csoda, ugye egy hét alatt mindezt I could never do that in Hungarian. Ugye ezt magyarul sose tudnám megtenni, de hála Istennek angolul kell. But the Lord gives us that opportunity as well. And some of those children have, for years and years, will write to me and say what that meant to them in their lives. És ugye egy hosszú távú kapcsolat is van, mert a gyerekek még évek múltán is írnak nekem, hogy milyen sokat jelentett számukra ez a hét. So those are some of the things. One of the things that the Lord always, when he said to Moses, "What is in your hand?" He says that to us. És ugye kicsit az a szövetségi történet jut eszembe, amikor az Úr mondja Mózesnek, hogy mi az a kezedben, és hogy Isten nekünk is ad, a mi kezünkbe is lát dolgokat. He's given us gifts. Adott nekünk ajándékokat. He's given us opportunities. Adott nekünk lehetőségeket. When our children were in school, we did a lot of work with the families from the schools. Amikor a mi gyerekeink is iskolában voltak, nagyon sokat dolgoztunk az iskolában lévő családokkal. My kids speak Hungarian beautifully. Nyilván a gyerekeink nagyon szépen megtanultak magyarul. They went to Hungarian school. Igen, mert magyar iskolába jártak. I went to Hungarian first grade 4 times. Én is az első osztályt 4-szer jártam magyarul. So that's how much Hungarian I speak. Igen, úgyhogy csak ennyire tudok magyarul. But the Lord gave us opportunities along the way. We had to grow in our relationship with one another, and so He used the things we had learned, and we were able to pass that on in our church. We have done marriage seminars. És érdekes tényleg nyilván, hogy az Úr hogyan tartott meg hogyan tanított meg dolgokra, és amikre megtanított, akár az egymással való kapcsolatunkban, azt is tudtuk használni. Tehát volt, hogy ilyen házasságról szóló előadásokat tartottunk, vagy ilyen szemináriumokat a gyülekezetben, mert Isten az évek során ugye ezeket tanította nekünk. We raised 4 beautiful children. Ugye 4 gyereket neveltünk fel. And we had the opportunity to speak to young couples and families about raising children. És így megvolt az a lehetőségünk, hogy fiatal házaspároknak, családoknak beszéljünk a gyereknevelésről. I need relationship, and so using my desire to welcome people into my home the Lord uses that in people's lives. Ahogy mondtam korábban is, hogy nagyon nagy szükségem van emberi kapcsolatokra, és az Úr felhasznált ugye ezt a vágyamat arra, hogy embereket hívjak magamhoz, és ugye a gyülekezetbe is befogadjunk embereket. Those things God has gifted each one of you with. És ezek csak példák az ajándékokra, de Isten mindannyiótokat megáldott különféle ajándékokkal. And He says, "What's in your hand? What have I given you?" És ugye ő azt kérdezi valahol, hogy mi van a kezedben, mit adtam én neked. And He desires for you to use that to His glory. És az az ő vágya vagy kívánsága, hogy ezt használjátok az ő dicsőségére. It may be that He calls you to go somewhere else. Lehet, hogy arra hív titeket, hogy valahol máshová menjetek, és ott szolgáljátok őt. It may be that He calls you to use that here in the church. Vagy lehet, hogy arra hív, hogy itt használjátok a gyülekezeten belül. Or with the tax collectors and sinners outside. Vagy ugye a gyülekezeten kívül ugye a bűnösökkel és a vámszedőkkel. Hogy ott használjátok az ajándékaitokat. And I just want to encourage you today to see what God has in store for you. Tehát igazából csak bátorítani szeretnélek, hogy meglássátok, hogy mi az, amit Isten nektek, mindegyik ótoknak adott. I had never imagined or desired to leave my home. Sose vágytam arra, hogy elhagyjam az otthonomat.
Sose gondoltam, hogy el fogom hagyni az otthonomat. But when God calls, we have the privilege of answering. De amikor Isten elhív minket, akkor ugye megvan az a kiváltságunk, hogy válaszolhatunk az ő hívására. Sometimes it's comfortable. Uncomfortable? Sometimes it's uncomfortable, Igen, yes. igen, tehát néha ez kényelmetlen. Sometimes it means laying down things you thought your life would look like. Néha ez azt jelenti, hogy az Úr elé kell helyezned, vagy le kell mondanod dolgokról, ami a fejedben volt. And making yourself a servant. És hogy valóban szolgává teszed magad. It's the most wonderful place in the world to be. De mégis ez a legcsodálatosabb hely, ahol lehetsz. Right in the center of God's will for your life. Ugye Isten akaratának a közepén. Don't be afraid Úgyhogy ne féljetek. to answer, here I am, Lord, use me. És mondjátok azt az Úrnak, hogy itt vagyok, Uram, használj engem.